Nagyon veszélyes az, amikor egy motoros sokan látják, meg esetleg sokan nézik, mert akkor elhiszi, hogy neki valami produkciót le kell tolni. És általában, hogyha produkció van, ott kétesélyes a dolog, mert várnak egy kis gumifüstöt, várnak egy kis lendületes elindulást, egy kis bömböltetést, stb. Figyeld meg, ez a motoros, nem lesz hosszú a videó, csak mondom 4 másodperc lesz a videó, de ebben minden benne van, amit most az előbb felsoroltam. Bömböltetés, gumifüst, egy kerék, első fék. 10 méteren belül gumifüst, egy kerék, stopi. Csak nem ez volt a terv. Megnézzük még egyszer, figyelj. De most nagyon koncentrálj, 3-2-1, fénynyitom. Most. Füstöl, hátra néz, miért kell... Jó, hogy nem vertett elébe az autót. Miért kell nézni a hátsó kereket, hogy füstöl? Nem érzi, hogy megy? És még egyszer, jó? Mert nagyon élvezem ezt a videót. Figyeld, ahogy indul a videó, hogy az embernek lóg a feje, figyelj, 1-2-3, most lóg a fej, gumifüst, és betapad. Á, Istenem, mert arra kéne koncentrálni egyébként, hogy tegye előre a súlyt, és a testén látszik, nézd meg itt az első képkockán, hogy a lába szinte a jobb lába a sarka ér le, előre kéne terhelni egy kicsit, hogy könnyüljön a hátulja a motornak, és akkor könnyebben elforog a kerék. Helyette odabasz, betapad, semmilyen ellentartása nincsen, utána már nem fogja meg a Józsi.